Na, szevasztok srácok! Egy újabb bemutató videó, egy kombi Mercedesről. Hamarosan érkezik a srác, de előtte fontos megjegyeznem, hogy a tulaj beleegyezésével történik ez a kis előzetes érdekesség. Úgy gondoltuk, hogy az ilyen bemutató videóknál, amelyik tulaj esetleg belemegy, csak így mint érdekesség lekérdezzük az autót, hogy így gyárilag mi a helyzet, előtörténet, meg ilyesmi. Ugye minden autóbemutatónál mindig van egy kis sztori, mikor vette az autót, ilyesmi, és így talán megtudtok olyan dolgokat is, egy kilométer, esetleg baleset, amit még talán a tulaj se tud. Úgyhogy most így ez az első videó, lehet, hogy fog tetszeni nektek, lehet, hogy nem fog tetszeni, mindegy, majd megmondjátok kommentekbe, hogy mi a véleményetek erről. Már volt egy videó ugye a CarVertica-ról, hogy hogyan is működik ez a honlap. Nem egy mindent megmondó honlap, de azért így mégis jó pofa. Úgyhogy első körben ezt a Mercit, ami hamarosan bemutatásra kerül, amint megérkezik a tulaj. Előtte itt, mint láthatok, hoztam is egy laptopot, úgyhogy előtte lekérdezzük ezt a kocsit. Csak így, mint tényleg érdekesség. Na hát srácok, amiket látunk, kilométerállás elvileg a progi szerint nagyon rossz, de hát ez nem jelent ugye sok mindent. 2.2-es 2012-es 120 kW gyárilag automata, fekete dízel, sérülés, nem található sérülés, na. Azt látni is fogjátok, vagy már látjátok is ugye a borítóképről, hogy nem magyar rendszámos, nem is lopott. Szervizidő, utolsó ismert kilométerállás. 182.201. Szervizidő, meg ilyenek. 72 perces. Ez jobb a fa, eddig ilyet nem láttam a többi lekérdezett kocsinál. Ez lényegében a bejegyzett szervizek, ha jól értem. Hát ha nem, akkor javítsatok ki, de nekem valahogy ez így az jött le, de viszont nincs kipipálva semmi, szóval ez így nem tudom, érdekes. Kilométerállás, itt is 152, felszereltség, ja, hát itt a felszereltséget írja, most nyilván ez annyira nem lényeg. Nagyon gyakran belső ajtók recsegése, vörös festék hajlamos leválni, fékcsövek korrózióra, általános kormányzár, általános elektromos injektor meghibásodás, kényesülődés, vezetőlánc. Igazából ennyi, tehát azt megtudtuk, hogy nem törölt, megtudtuk az elméleti kilométerállást, hogy honnan jött a kocsi, alapadatokat, aztán ennyi. Most várunk a tulajra, és ha megérkezik, akkor majd ő is beszámol róla. Még így pluszban megjegyezném, hogy lehet, hogy a többi ilyen lekérdezést ezt nem itt fogom megcsinálni, hanem még előzetesen otthon, mert egyrészt ezen a laptopon nincsen képernyőfelvétel, tehát ezt nem tudom megmutatni nektek csak így, hogy a GoPro-t oda teszem a kijelzőhöz, így nyilván vibrál, meg nem látjátok úgy, szóval nyilván ebbe így hirtelen nem gondoltam bele, csak hoztam magammal a laptopot. Úgyhogy mindegy, ez majd kiforja magát. Egyelőre így csak, hogy az ötlet az tetszik-e nektek, vagy sem. Most pár kocsiról csinálunk ilyen videót, vagy ilyen előzetest a bemutató előtt, és akkor így meglátjátok, hogy tetszik-e, vagy sem. Ha nem, akkor abba adjuk, akkor nincs értelme. Ha igen, akkor megcsináljuk, mert így plusz érdekesség. Illetve azt még tényleg írjátok majd meg, hogy jó ez így a laptopos dolog, vagy majd inkább otthon külön előző nap, vagy valamikor csináljam meg, és akkor utána majd a bemutató az meg különbe lesz vágva, vagy hát ez különbe lesz vágva, mindegy, értitek? Tehát, hogy külön csinálj meg otthon, vagy laptopon így, instant. Sziasztok! Na, mit hoztál nekik? Hát én elhoztam az én kis drágaságomat, egy Mercedes C220, 2.2-es, 2012-es évjárat. Gyárilag 163 lóerő, hát kicsit meg lett már csippelve, meg és úgy is átalakítások lettek rajta. Körülbelül kb. Mostan van benne ilyen 260-280 ló. Én amikor autót kerestem, először volt egy fókuszom, sporig volt ültetve, csak egy sima 1.4-es volt. Igen, arra mutattál képeket, azt tényleg nagyon lehetetted. Na jó, az teljesen lent volt a földig.
És hát valamivel több lóerőt akartam, mert azért 80 lóerő azért már kevés volt. Ja. Itt tanuló autónak az szuper volt, és akkor valamit nézegettük először amúgy, meg Golf GT-t akartam, 6-osat, 7-eset. De valamivel én kint lakok Belgiumban, és azért az 1600 meg 1700 kilométert, így 3 havonta hazajárni vele, az egy benzinből az nagyon sok. Ja. És azért tovább nézelődtem, és akkor kerestünk dízelt. Hát dízelből nem tudom, Audit akartam, A4-eset. Merci az egyből kiesett, hiába, hogy dolgozok a Mercinél, mert nagyon drága volt. Mégis itt egy Merci. Mégis, mert fentültem a Facebookon, már teljesen, már nem tudtam, mert megnéztünk, kb. 60 autót néztem meg, mielőtt ezt megvettem. Ez igen. És a Facebookon ültem, unatkoztam, már teljesen azt mondtam, hogy jó van, akkor marad a Ford, és akkor várok még 2 év. És akkor semmiből felrakták őt. És az ára elég jó volt neki, de azért... Publikus egyébként? Az ára, amennyit kértek érte, az 16.500 euró volt. Igen. Annyit kértek érte. És én egyből rá is írtam. És én ajánlottam neki egy árat, 12.500 euró. Azt mondták, először egyből írtak vissza, hogy ez túl kevés. És rá 3 napra. Egyszer csak csörrent a telefont, és írtak, hogy gyere akkor. Nem, gyere, akkor nézd meg, és megbeszéljük az árat. Elmentem, ő ott állt, és egyből megvett a szerelem. Azt mondta, hogy őt már nem hagyjuk ott. Egy idős pártól vette meg a kocsit, és akkor megtaláltuk az autót, beszélgettünk velük. Hát annyi volt az egész benne, hogy ők azért akarták eladni az autót, mert hogy hátfájási problémák voltak, és nem tudtak belőle gyorsan kiszállni. Szóval túl alacsony volt nekik, gyárilag is már. Aha. Gyárilag AMG futóművel van. Hát azért elég magas még úgy. És én azt mondtam, hogy jó, akkor ez az összeg, és akkor ők azt mondták, hogy oké, szuper. És még aznap el is hoztuk. És utána ez úgy volt a történet amúgy meg, hogy ő teljesen gyári marad. Ő lesz a napi munkás autó. Igen, ezt tudjuk, mindegyik így kezdődik. Mert persze van még egy másikom, van még egy ladám is, és úgy volt, hogy azt építettem. Aha. Intve vettem még egy ladát, és azt fogom építgetni, és azt fogom gyilkolni. Hát ez az első 3 hónapban, ez jó is ment. Utána jött, hogy jó, akkor veszünk rá egy felnit. Meg lett a 20-as kerék. 20-as kerékben az volt a jó, hogy szép széles lett, meg minden. Csak az ET nem volt jó, 35-ös volt. Aha. És nagyon kilógott. Na hát szegény autót 3 hét alatt úgy leamortizáltam, hogy így leültettem a 20-as kerékre, hogy minden gajra ment rajta. Szóval most lett teljesen összerakva, egy 2 hét alatt. Minden újra lett fújva rá, kapott egy új ajtót is, az is megtört. Tényleg? Aha. De mi az, hogy történt? Hát egy baleset történt rajta. Ja. Mert én úgy szoktam szerelni az autót, hogy átjönnek a haverok, meg minden. És akkor szerelgetünk. Persze a haver nem jó rakta be az emelőt. Jaj, lehet. És kicsúszott alulaja. Az király. Annyi szerencsénk volt, hogy be voltunk piázva már egy kicsit, és akkor elröhögtük az egészet. És akkor reggel felébredt, nézett. Fú, geci, mi történt? Aha. Ó, mindegy, de megoldottuk, kifizette meg minden. Szerencse volt az is, hogy karosszériás, ő lefújta, mindent összerakta. Ugye szuper lett. Na és akkor hát benne volt az, hogy most jövök haza. Kis vakációra, egy hétre, 2 hétre. És akkor menjünk Talira. Akkor megint bejött a Northeast Company-nak, vett egy Talia, Akteleken. És hát akkor gyerünk oda. Nézegettük az autót, hát még nagyon gyári. Éjjelben volt rajta az ültetés, 19-es felnik. Még valami kéne. Milyennel ültetted le egyébként? HNR, Gevinde van alatta. Mindent lehet rajta állítani. Komfortban megmaradt az összes komfortom, szóval nem pattog, nem ugrál, ugyanúgy jó, keménynek kemény. Ja, de magát a keménységet is tudod állítani. Ez mindent tudsz rajta állítani. Ez mi? Milyen, melyik típus HNR-nek? Ezt tudjuk? Azt nem tudom megmondani neked, valami száma van rajta, de azt nem olvastam el. Ja, azt tudom, hogy nagyon drága. Igen, azért kérdezem. Nagyon drága. Azért kérdezem, hogy minél már ezt lehet állítani. Igen, mert elmentem, és akkor nézegettük az autós boltba, hogy mennyibe kerül. Hát az akkor kijött egy ár ilyen 3-4 ezer euróra, mondom, igen. Ez jó. És akkor mondja, jó, akkor lesz TA. Nézegetjük, TA-ban nincsen. Ó, akkor legyen a másik olcsóbb fajta. Hát abban sincsen.
három választás van, AP, azzal nagyon nem vagyok megelégedve, mert volt a fókuszban is, az nagyon szar volt. Aha. Akkor jön a KV, az is ilyen 3500-től kezdődött, meg volt a Hahner. Na hát akkor mi lesz? Tehát akkor jó vagy. És akkor már inkább Hahner. Használt izébe felmentünk, és akkor puff, kijött egy Hahner izé. Egyetlen egy darab volt, na honnan ez tökéletes lesz nekünk. Elmentem és sikerült egy olyan 700 euróé megvennem, azért egy nagy különbség már rajta. Hát az elég nagy különbség. És felújítottam, még a felújítás benne volt 300 euróba. Kijött az ültetés belőle. Jó, a 20-as kerekek először fémanok voltak rajta, ET35, 9J körbe. Nagyon-nagyon meg voltak robbantva a gumik rajta, szóval majd alig volt rajta gumi. Az nekem nem jött nagyon úgy be, meg nem tudtál vele úgy vadul vezetni, ahogy én szoktam. Így meg hát mindenhol beleért, nem lehetett vele közlekedni, két ember maximum elől, hátul senki nem ülhetett be, csomagok semmi, mert mindenbe beleért. Tehát akkor jó van, akkor gyerünk eladni a felnit. És a munkahelyemen ezeket az AMG-ket ki akarták dobni, amik most rajta vannak, és akkor néztem, nézegettem. Ez a felniszett kuka lett igen, volna? Igen, ez kuka lett volna, mivel a... Mert patkás, hogy mi? Nem patkás, azt majd elmesélem a másik történetet, azt nálam sikerült a patka. Akkor jól kiszúrta. Nem volt semmi baj a felninek. Annyi az egész, hogy nálunk úgy van, hogy elraktározzuk a téli gumikat. Mert ez egy téli szett volt. És a ügyfél már több mint 5 éve nem volt a garázsunkba, és így eladta már az autót is. Ja, és azt mondták, hogy jó, akkor csinálunk helyet, nem kellett neki a felni, hogy akkor ők ezt kidobják. Ó, mondom, nem, semmi, akkor bepakoltuk az autóba. Jó van, ilyen hatalmas nagy gumik voltak rajta, mert ez egy S osztálynak a felnie, S 2010-es évjáratúnak. És akkor az először a kollégám azt mondták, hogy az csúnya lesz alatta, meg minden, ez nem szép, meg mi. Hát mondom, jó van, akkor tegyünk rá 2.25-ös, 30-as, 5-ös, 19-es gumikat. Aha. Kisebb legyen, és aláraktuk is. És így megmutat. Ez hatalmas lett. Most akkor az a méret van rajta, ugye? Az a méret lett rajta, igen. Hó, gumikból nagyon sokat próbáltunk már. Egyébként nekem jobban tetszik, mint az előző felnivel. Igen? Nekem, igen. Ez szolidabb, ilyen kis. Meg valahogy úgy, nem tudom, ez az előző felni nekem kicsit elütött. Ugye a kocsitól. Ja. Ilyen merci, meg minden, tudod, ezt. Inkább ilyen komfortos, ez nem is versenyautó, ahogy én használom ezt az autót, én néha gyilkolom őt, és ezt meg is mondom. De én úgy annak élek, hogy megépítem, tönkreteszem, és újraépítem. Ez nekem mindig ez van benne. Szóval akármi is történik, hát te is használod, mindig, akkor mindig lesz izé. Nem azért vettem ezt az autót, meg nem is azért lesz az autóm. Most én elmegyek vele ide, kirakom, és akkor a napi használatban veszek egy ilyen Fiestát, és akkor már azaz tocsogok. Nekem mindig menni kell, én ugyanúgy, ha valahova kell mennem, és sok dolgot magammal kell vinnem, akkor berakom, viszem, csinálja a dolgát, ennyi. Ja. És akkor így tovább gurulgatsz a városba vele. Budapesten nem ajánlom, Budapesten nem lehet vele gurulni, mert itt ez katasztrófa. Ja. Kopog minden az utakkal, vagy szlalomozol, nagyon figyelni, szlalomozol. Igen. Ja, igen, úgy volt, hogy jövök haza, és akkor néztük az autót, rákerült a felni, minden. Fú, ez még túl gyári. Hát valamivé így nem mehetünk sehova, így ez nem jó, mert ezt így már látták, másik felnivel, valami más kéne rá csinálni. És akkor megint csak unatkoztam, facebookoztam. És akkor nézem, mondom, jó, akkor nézzük meg a képeket a Wörtheszíről. És nem is az idei Wörtheszíről nézegettem a képeket, hanem a 2017-es, meg 2018-as volt ez nagyon menő egy Golf GTI-n. Le lett fest a felni pirosra, és akkor egy piros vérfolt lett rajta. Hát nekem inkább a festék bombára hasonlít. Az lett, de valami mást akartam, szóval leültünk a Photoshop elé, meg számítógép a Progival, és akkor megterveztük haverral. Aha. És milyen szín legyen? Fú, nem tudom milyen szín legyen. Először gondolkoztunk mindenek. És mondom, legyen sárga. Biztos? Mondom, biztos legyen sárga. Ráraktuk a sárgát, nézzük. Fú, ez brutális lett. Ez nagyon jó lett. Ezt nagyon eltaláltuk, ezt a szint. Úgy volt, hogy amúgy meg csak ide, most ebben a két hétre lesz rajta, de nekem annyira megtetszett, meg annyi sok
jót hallottam róla, és mindenkinek amúgy meg, valakinek nem jön be, persze, valakinek bejön. Hát majd mindjárt, majd úgyis írják majd kommentbe, hogy kinek jön be, kinek nem jön be. Persze, mindenkinek más a véleménye, hála Istennek, mert... Neked minden, tetszik az a lényeg. Nekem nagyon bejön amúgy meg, és most azon gondolkozok, mikor visszamegyek most, jövő hétfőn, akkor az elejére is szeretnék a másik oldalra. A másik, aha, sejtettem. Hogy legyen. Igen, legyen, mert hogyha innen legyen, így nézzük, legyen. így íze, király, meg van csinálva, a és a akkor itt meg valahogy clean, még úgy clean. Hiányzik valami. Clean. Na szóval visszatérve a Felnikre, a patkázásra, lusta voltam, nem volt kedvem gumit cserélni. Hát minden nap azt csinálom, minden nap szerelek, minden nap más autóját csinálom, minden nap autó, minden nap felni. Ja, vagy autóbuzi, mert én nagyon autóbuzi vagyok, de egyszer megunod ezt. Szóval persze, nagyon meguntam, és mondom, nekem fel kéne rakni az új nyári gumikat rá, a téliket le, amik rajta voltak, ugye, amikor elhoztam, és a kis gumikat. Na hát akkor gyerünk egy gumishoz kint, és akkor ezt megcsinálja, és próbáltuk valamit, hogy akkor jó, akkor ő meghagyja azokat a új négy téli gumit, és cserébe nekem ingyen felrakja az új gumikat. Jó, hát ez így is lett. Mondom neki, akkor mondom, rakjátok már fel a kocsira, hogy azzal se kelljen kilódanom még otthon. Felrakták, nézzük a gyári csavarokat, beleteszem, megnézem, én saját magam néztem meg. Ez túl rövid. Kérdeztem tőlük, hogy van csavaratok? Van, persze, hogy jó, ez szuper akkor. Mondom, akkor adjatok. Meg is vettük, és fel is rakták, és mindjárt az első nap, mikor hazafele menet, túl rövid csavarokat raktak bele a felnibe, és kiesettek el nekem útközben. És azért ezt lehet is látni, ez úgy volt, hogy most lesz megcsinálva, csak a videóig nem lettem, volt időre, aha, hogy egy csinálta felni meg a gumiért terevet rá. Az igen. És, de mondjuk akkor nem is lett olyan nagy baj, hál' Istennek. Hát nagy baj nem lett, annyi, hogy a tár csak egy kicsit megkoccant, nem lehet érezni annyira rajta. Mondjuk most, hogyha beleölsz, akkor szerintem inkább azt érzed, hogy a felni már egy kicsit kapott a nem a patkáktól, hanem a kátyúktól Pesten. Mert először, amikor hazajöttünk fel, nem ütött, nem rázott, nem csinált semmit. A felnibe egy kicsit belement a tárcsa, szóval lett rajta egy kis mélyedés, ezt felhegesztettük, újra ki lett javítva, és azért az a másik kerék volt, azért lett rajta az a patkázás, szóval ahogy elhoztam, ezek voltak rajta. Ja. Ennyi volt, szóval az, nem is érdekeltem úgy, mert ezt beviszem egy havaromhoz, és akkor ezt megcsinálja egy-kettő. Ja. De a gumisnak egy hibája, és az, annyi az egész, hogy olyan helyen történt, hogy azért oda kell figyelni, hogy jó csavarokat rakjon az ember bele. Meg még egyszer el is mondom mindenkinek, mindig meghúzni kilóra a csavarokat, nagyon fontos, mert ilyen baleset történet belőle. Most jó, hogy én 50-nel mentem, hát de igen, sokkal de azért nagyobb baj lehet történetet volna, hogy én járok néha autópályán 260-nal, és leszáll akkor a kerék, akkor ott maradsz. Igen, az... Szóval a biztonság az nagyon fontos, főleg a kerekeknél. És hát így ebből én is tanultam, és most úgy vagyok, hogy elviszem egy gumishoz, mert most is voltunk gumicserén, mert leégettük a gumikat. Akkor elkértem tőle a kulcsot, mondom, akkor én is meghúzom még egyszer. Ja. Mert azért biztonságosan akarnék közlekedni vele. Ja. Szóval ez a történet a felni patkázásról, meg a másik oldalról, hogy miért van annyira jó a perem, nem azért, mert olyan széles kerék volt rajta, vagy gumi. A motorteret megmutatom, azt elhozom álljulni, mert fúrjál, nem látsz rajta semmit. Ja. A motortéren amúgy meg semmit nem fogsz látni. Én nem azon szoktam elájulni, hanem amikor nagyon át van építve. Hát gyárilag 163 lovas, és van rajta egy biturbo. Megint a Merci, így ezt imádom. Jó, szemelni. Ez mondjuk... Ez mondjuk egy elég jó. Meg is maradt. Kivéve R osztályt, de az amerikai verzió benne, abban nem rakták ezt bele. Ő gyárilag 163 lovas, biturbós, így a biturbót hibridra átalakítottuk, kifúrtuk, nagyobb izéket raktunk bele, de ugyanúgy a gyári turbó maradt meg. A C30-as AMG-nek vannak benne a porlasztói, mint a négy, a rail sensor ugyanúgy a C30-as, magas nyomású pumpa ugyanúgy a C30-as, egy V6-os sprinternek az intercoolerja van benne. Ez nem is látszik. Nem látszik, mert úgy. Igen. Gyönyörű szépen el lett rakva, de észre sem veszett. Valamivel szélesebb, meg hosszabb, és nagyon jó, és pont megfelel nekünk. Turbó szóval így mindig tölt, mert van benne egy kis turbó, és a kis turbó az kisebb fordulaton már egyből elkezd
tölteni. És akkor amikor bekapcsol, akkor jön meg neki a hangja is. Teljes nyitott rendszer van rajta. A részecske szűrő az elment. Vadászni. Otthon van. Az elment pihenni vakációra. És kapott egy teljesen nyitott rendszert. Az is itt Magyarországon lett megcsinálva. Petinél, Peti barátunknál, Szegeden. Igaz, hogy 8 órát kellett rá várni, és 8 órát Szegeden ki egy másik haverral kávézóból másik kávézó, benzinkútra gyalogoltunk, kávéztunk, 3 napig utána nem aludtunk, igaz? Akkor hazafele úgy jöttünk, hogy mindig letiltott a turbó persze, nem vittünk magunk a számítógépet kiütni egyből a DPF-et. Aha. Meg hogy először kiütöttem volna, akkor betömődik és eltömődik, akkor ugyanúgy szar lett volna, szóval inkább hazabattyogtunk vele azt a 100-valamány kilométert. Otthon valakit keresni gyorsan még, aki ki tudja ezt megcsinálni. Szerencsére találtunk a mostani csippesemet, megtaláltuk, és azzal egyből megcsinált, és egyből ki tudta írni még aznap, az éjjel, mert mire hazaértünk, volt 10 óra, és 11 óra körül neki látott, és a 2 órára lett kész az autó, ott még szépen öltünk. Cigiztünk, kávézgattunk, ő meg szépen csinálta. Még egy kis kávé rá, és ő ezt megoldotta nagyon jó. Most akarok megint visszamenni hozzá, csak nincs elküldte a számítógépét, meg a kábeleket, meg minden szart elküldött most szervizeltetni, meg mit. És nincs nálam most a cucc, remélem még péntekig megjön neki, akkor újra megint mehetünk, és még jobban beállítjuk az egészet. Meg hát szeretnék egy kis megint még valamit. Ezt a popcorn szeretném nagyon, legyen az ilyen DD-i 4-es golf feelingje. Az egyébként nagyon turbogyilkos, nem? Én úgy tudom. Hogyha állandóan csak azt csinálod, lámpától lámpáig, akkor persze, hogy ez egy turbogyilkos lesz. De hogyha csak úgy finoman itt-ott azért szeretnéd. Itt-ott? Csak amikor piros a lámpa? Hát nem, akkor nem amúgy meg. Én nekem szokott lenni ilyen, azért, hogy én csillezek, és akkor nyugodtan bekapcsolom a zenét, és akkor nem is azért a jó benne, amúgy meg, az első turbó, mikor tört, alig hallod neki a hangját. Milyen betölt a második, a nagy turbó? Annak meg. Annak hatalmas nagy hangja van neki. Na, majd meghallgatjuk. Meghallgatjátok, mindig hatalmas hangja van neki amúgy meg. És azért néha bejövök, és akkor nyugodtan. Úgy is van megcsipelve amúgy meg, hogy lehet változtatni rajta a komfort, ekomódus, meg sportmódus. És a sportmódusban van minden, ami az összes lóerőt akkor kapja meg. Ekóba maradt az 180. Mire lehet megírni? Most hány ló elvileg? Hát padon... Le lehet padolva. VHP-ba mondom, szóval ami a kerékre jön, az 255 volt. 255. Ja. A motoron az 12%-a meg kell szorozni, és akkor hozzáadod, meg mit tudom én, hogy van, és akkor kijön a 280-270, vagy hogy szokott kijönni, és az van motoron meg, ami a kerékre kiad, az 255. Aha. 255, meg egy ilyen 500 valamennyi newtonméter, mert automata váltós, 7 sebességes automata. Ja. Az automatával nem vagyok nagyon megelégedve, mert a BMW sokkal jobb, és igen. Imádom a BMW-t. Az Alfának, az Alfa Giulia-ba, az 2.2-es dízelbe nagyon jó a váltója neki, ugyanúgy automata, nagyon jól reagál. Ebben meg olyan, mint hogy nem az, hogy a régi Mercikhez hasonlítanám, hogy akkor visszaizé, hanem nagyon sokáig enged menni. És hiába megcsináltam a munkahelyemben, és elkezdtük számítógépen, hogy újra betanítsuk azt, hogy mikor kell neki váltania. Ez egy nagy procedúra, mert ilyen 10 kilométerenként kell, 10 kilométeres sebességgel kell elindulni egyesbe, és akkor egy zöld csíkokba kell nézni azt a golyót, hogy mikor lehet váltani, annyit izétem, és akkor gázpedál, és akkor kis lábujjadra, és akkor mégis túl gyors, akkor nem jó most a lóerő, most nem jó a nyomaték, most ez nem jó, És hiába csináltuk meg, na egyszerűen nem, nincs az, hogy... Mert úgy akartam, hogy 3008, vagyis 3005 és 3008-nál már váltson fel. Aha. A 3008 után nincs semmi már. És akkor megy a fej után, 4005, 5000-ig húzza magát, és akkor utána vált fel. Hiába vannak rajta azok Forma 1-es váltókarok a kormány mögött, hiába váltasz vele egyszerűen, nem akar. Manuálban valamivel jobb, de sportban szar.
így a váltóval nagyon nem vagyok megelégedve. Motorikusan ez a 651-es blokk, ez nagyon jó. Igaz, hogy senki nem húzta még ennyire fel. Az, hogy még senkinek nincs így ennyire felhúzva ez a motor. Mert ez úgy van amúgy meg, hogyha ez jó, nagyon jó, nagyon megbízható motor. De akkor, hogyha nem nyúlsz hozzá, nem csinálsz vele sem. Ha. Hagyod úgy gyárilag. Mióta ilyen neked? Mióta van így felhúzva? Egy hónapja volt meg nálam az autó, akkor megkapta a csippet csak. Igen. Utána meg hazajöttünk rá 4 hónapra. Kb. Egy fél éve van így. Fél éve. Fél éve megy. És azóta megy volt bármi? Semmi. Semmi. Egy, az első hát idén volt. Aránylag... Első, hogy hívják, volt, hogy egy intercooler cső szétszakadt. De ez gyári probléma, egy gyári csövek vannak benne. Aha. Kapott egy új gyári csövet. Gyári lak. Ugyanígy ilyen hűtött, meg stb. Van benne, de TRV. Gyári lak. Felmentünk vele a Hungaroringre. Mentünk rajta, ennyit? 60 percet körülbelül. A tárcsáknak kuka volt, annyi volt. Olyan görbék lettek, hogy így rázott hazafele a kormány, és haza Belgiumban hazavezetni. Aha. És mondom, jó, akkor ez kukász, ez nekem nem kell, kell valami másik. És akkor néztük, mi legyen. Hát és a Brembóknál jöttünk. Igen? Na, erre nem számítottam, mert a Brembót azt mostanában szokták szívni. Nekem nagyon bajom. Az belső Brembók vannak rajta, betétekkel, hátsó, ugyanúgy Brembó. Hátsó mondjuk nem hűtött, vagyis na, nincsenek rajta azok a lyukak. Én nagyon meg vagyok vele elégedve, nagyon gyorsan megfog minket. Hát akkor? Gyári, hát gyári méret van rajta, minden, nem lesz se nagyobb, se kisebb, ez elég. Ez mi volt ott a felírva amúgy a felnire? Voltak rajta matricák, most a hátsó gumi az megélte, túlélte. De a Belgium, Magyarországi utat azt nem élte túl, ezek a matricák. Na ez amúgy meg az volt rá, hogy punci mágnes. Ez a talira volt kitalálva, ezek amúgy meg ilyen különleges ilyen igen, minden igen, rabok, ezek... amit rá lehet ragasztani, ez Belgiumban meg mindenhol most ez nagy hip, mindenki csinálja. Onnan jó, akkor veszünk mi is egyet, és akkor mondom, jó van, megyünk a talira, lehet egy kicsit nevetni rajta. Hát persze, csak az a baj, hogy úgy raktuk össze az autót, hogy múlt hét szerdán indultunk, szóval szerdán én még dolgoztam 6-ig, és akkor délbe, ebédszünetbe, 12 és 1 óra között gyorsan beálltam a kocsiba. Felragasztottad gyorsan? Nem, a ragasztásod már kész volt, gyorsan fel a felniket, gyorsan megcsináltuk az ültetést, gyorsan letekertük, egy óra alatt minden, és nem volt időm, hogy most na, bírni fogja ezt az utat így ilyen magasságon, vagy nem fogja bírni. Letekertük, nézzük, bele fog érni, nem fog beleérni. Hát, az a fele mégis beleérni, és akkor a perem, a peremje ezért ledarálta így szépen a betűket. Hát nagyon lent volt. Nagyon ledarálta. Nem, ilyen magasságon volt, csak itt egy ilyen fém darab van, ami így kiállt. És akkor így egyenesen nincs volt. Igen, és igen, akkor igen, ahogy igen. A rugózás volt, akkor mindig hozzájött ki a gumihoz. Leszokták peremezni pont ezért. Puff. Hát megint ugyanúgy mindig, nem hallgattam senkire. Szépet fütyült. Ja, ez nagyon fütyül mostanában meg. Kormóni kormó persze, hogy nyílt rendszer, mert minden nyitott teljesen. Dízel. Én bírom, szeretem a kormolást. Követ a füst. Jönnek a dementorok, mi? Nagyon, az nekem nagyon bejön. Meg itt nagyon, hogy jó, remélem biciklisek ezt nem nagyon nézik, ilyen biciklistáronisták vannak már nagyon sok, de nagyon sok is, olyan köcsökök. Miért, miket? Hát ilyen versenybiciklivel mennek tovább az úton, és ők amiért, amúgy meg ezek vén nyugdíjas öreg emberek nálunk, nyugdíjasok, azt mondom, hogy nyugdíjas, ilyen 60-70-es emberek, és versenybiciklivel picajoznak, de keményen, de úgy, hogy elmennek, és akkor így az egyik kávézóba, az egyik kocsmába, a másik kocsmába járnak biciklivel, de ők, mivel csoportosan vannak, így 10 ember, ők azt mondják, hogy jó van, akkor falon kívül, városon kívül, mi középen fogunk menni, és hiába jön az a geci autó, nem húzódunk le. Full középen? Full középen, és sorba egymás mellett. Onnan basszáltak meg. Na és akkor ezért szeretem a kormolást. Na jó van, megelőzlek benneteket.
Dur! Itt jobbra, jobbra. Dur nekik. És akkor megkapják a jót. És hát ezt szeretik. Gondolom. És akkor egészségesen élnek. Jó, csak így látod a tükörbe, így lenyeznek a füstöt le. És hogy mondtad, hogy vált lassan a váltó? Igen, majd megmutatom. Most sportban van? Sportban van. És 2000-en úgy szoktam indulni, hogyha megyünk gurulósból. 3000-es fordulaton, kettesbe, és 50, nem most 52 jó. És akkor megnyomod neki. És látod, váltottam, és vár még egyet, megint váltok, megint vár. És most vár csak 4500. Ja, de már megnyomtad és nem vált el? Megnyomtam és nem vált el. Ja, szóval ez túl ugye lassú a váltó. Aha. Nekem úgy kéne, hogy megnyomom és dur. És akkor rögt. Megnyomom dur. A BMW-nek, havernak, amit mondtam is, hogy a 330Z-be, egyből. Én mentem vele és féltem abba az autóban, mert megnyomod a gombot és dur. Benne van a következő sebesség. Még meg sem nyomod már. Már akkor készen van. Alfában ugyanúgy. Az Alfa az új Giuliába, vagy Giulietta, vagy nem tudom mindenki az éjjel már meg, az is egy másik avaromnak van. Ugyan 2.2-es dízeles, de neki csak chip van benne, 220 ló, de nagyon megy neki az az autó. És a váltó miatt sok ember engem megesz. Nekem az a egy előnyöm van amúgy meg, hogyha álló helyzetből megyünk, álló helyzetből, első kerekeset, így nyilván, hogy a hátsóval gyorsabban megeszed őt, annyi az egy esélyem. Váltó miatt annyi mindent elbaszok. Hány kiló egyébként, bocs? 1640? 45? Így van körülbelül. Ott van benne a forgalomban amúgy meg. Hát csak nagyjából. Úgy van körülbelül. Most kapcsolt be a másik turbó. Most teljes izén van. Azt is? Az. Ja. Csipával van csak. Ja. Egyes csip van rajta. Hát de az, ahhoz hozzányúlnak, akkor az... 330D az gyilkos. Lediferált. Én meg ezt nem tudottam. Na ezért csütökbe, ne figyeljetek. Na ez még a másik, amit meg lehet. Ja, igen. Ez nagyon fontos. Ez nagyon fontos. Hát ennyi. Gyerekek, szerintem mindent elmondtunk. Király. Tehát megmutattunk. Ha mégse. Akkor szokásos. Kérdés van, akkor írjátok, és akkor majd válaszolunk rá. Kommentbe, ja. Szerintem én elköszönök. Az a te Instád? Nem, az enyém az... Azt hittem. Dávid, ilyen alsó vonal van rajta, és S204. Ez egy 204. Ja. Akkor ott lehet követni. Lehet követni, további videókat lehet nézni róla, meg képeket. Ennyi. Na, szevasztok! Szervusztok! I'm still on my